Jó napot, kedves emberek! Továbbra is teszt a lelke mindennek, és ugye teszt a lelke mindennek, akkor onnan kell kezdenünk, hogy az előbb már beszéltem egy csomó mindent, vagy ha nem előbb, akkor a múltkor, vagy ha nem múltkor, akkor néhány napja, vagy ha nem néhány napja, akkor valamikor, de az biztos, hogy most kell nagyon figyelnünk arra, hogy mikor töltjük fel melyik videót hova, ugyanis ez a videó, ez folytatása annak, amit már az egyszer már láttam autót.hu YouTube csatornáján elolvashatatok, megnézhettetek, láthatatok, és YouTube csatornán nem sokat olvastatok, de van mindig valami kis felirat ott is. De ugye az a lényeg, hogy beszéltem ott már egy csomót az autóról, most nem fogom még egyszer elmondani, ráadásul ezért a méltán vélekül troll, aki István is beszélt a Trollverd a YouTube csatornáján, azt is arra is keresetek rá, azt is nézzétek meg. Az a lényeg, ez, hogy a tesztelek-e mindennek, és a tesztelek-e mindennek, akkor kivételesen most a DS7 Crossback-nek a hátsó ülését teszteljük. És hogy teszteljük a hátsó ülését? Hát úgy, hogy megütöttem a kamerát. Szóval úgy teszteljük, hogy itt vagyunk, direkt nincs bekötve a biztonsági öv, ugyanis nem megy a motor, nem jár az autó, stb. Nem is indulunk sehova. Viszont ami sokkal fontosabb az az, hogy mutatok nektek kettő gombot ebben a DS7-ben, ezt a kamerát majd meg kell tanulnom normálisan kezelni. Van itt kettő gomb, az egyik az itt van, a másik az itt van. Ha ezt itt lenyomod, mi meglepő, hát lejön az ablak. Ha ezt így meghúzod, hát mi meglepő, fölment az ablak. Na de mi van a másik gombbal? A másik gombot elkezded lefelé nyomni, mutatom, így valahogy, nyomod lefelé. Oké. És akkor mi van? Nyomtad lefelé, oké. Hát figyelj, most megmutatom, hogy mi van akkor, ha mutatom, így elkezded fölfelé húzni. Én érdekes hangot ad az autó. Látjátok itt mellettem az ülést? Szóval érdekes hangot ad az autó. Most jön az, hogy rosszul tartottam a kamerát, begörcsült a kezem azért. Tehát, hogy érdekes hangot ad az autó. Oké. Láttátok, itt történt valami a biztonsági övvel, de az a lényeg, hogy ezt a távolságot nézzétek, most lefelé fogom nyomni a gombot. Kamerát megpróbálom ugyanúgy tartani. Látjátok? Szóval hátsó ülésnek a háttámláját is tudod állítani elektromosan. Mert hogy ez egy nem más, mint luxus autó, és ami nagyon fontos az az, hogy a hátsó ülés is bőr, gyönyörű szép varrású, ami jó pofa, hogy van középen egy hatalmas nagy ilyen hát pohártartó, meg könyöklő, meg ilyesmi, és azért, hogyha ezt visszahatjuk, akkor akár 5 ember is elférhetne benne, bár ezt soha nem szoktuk ajánlani egyik autóban sem, ebben sem fogjuk ajánlani. Fontos még azt megemlítenünk, mert eddig még nem beszéltünk egyik, tehát sem az egyszer már láttam otthon.hu-nál, sem a Trollverdánál, hogy azért hátul is te magad irányítgatod a kis klímát, össze-vissza, egyrészt a hőfokot, másrészt, hogy hogyan fújjon, másrészt, hogy stb. Automatán vagy bármi. Szóval ez egy szuper kis autó. Na, én tényleg nem tudok rá más mondani. Imádom, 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 kell, ne akarom tartani, nem akarom visszaadni. Na jó, oké, tesztelek el mindennek, értemi, hogy beszéltünk már egy csomó mindent az autóról különböző más csatornákon, de azért kívülről csak meg kell mutatom itt a reggeli napfelkeltében, mert hajnalodik, kiugrom az ágyból, a DS7 már vár rám. Hát mondjuk szegény csak azért vár rá, illetve nem is jó a szegény, hanem én vagyok a szegény, mert azért vár ránk az autó, visszük vissza. fájószívvel.hu támogatásával. Szóval az a baj, hogy egy csomó mindent elmondtam, illetve nem baj, csomó mindent elmondtam, mert az egyszer már láttam autót YouTube csatornáin, és most nem akarom magam ismételni, mert ebbe az autóba, tehát reggeli tudnék róla beszélni, és ez szerintem fölösleges lenne. Maradjunk annyiba, hogy most a hátsó ülést teszteltük, a hátsó ülésnek a különböző funkcióját, illetve azon található, az ajtón található, hátsó ajtón található gombokat. Legyen ennyi elég itt a tesztelelkemindenek.hu YouTube csatornáján. Maradjatok velünk, iratkozzatok fel, szeressetek, kövessetek, stb. Insta, Facebook, YouTube, stb. Minden, ahol számít. És ne felejtsetek el, azért még órákkal tartozunk, de ami késik, az nem pontos, ugye ezt már elmondtam egy korábbi videóban. Itt van az óra, őt hamarosan már küldjük az első nyertesnek, és ami sokkal fontosabb, hogy heteken belül jön a következő sorsolás, jönnek a következő sorsolások, és bizony decemberig utol kell magunkat érni. Abban a jó pár hónapban, amíg nem bírtunk sorsolni, mert különböző más technikai problémákkal küzdöttünk, költözött a szerkesztőség,
nem volt meg mindenünk ahhoz, hogy normálisan tudjunk dolgozni, most már minden megvan, most már minden adott, és megpróbálom majd ennél sokkal normálisabb videókat csinálni. Én megmutatom magamat a felkelő nap fényében, mert állítólag szép is lehetnék, ha az lennék, de hát nem vagyok az, mert ugyanez az arc szerepel a Troll Verdán, azaz a Trollak István is megpróbál ugyanez az arc lenni. Na, ennyi elég egyelőre, tesztelelkemindennek.hu, tesztelelkemindennek Insta, tesztelelkemindennek Facebook, tesztelelkemindennek YouTube. Szavaztok, szép napot!